Sziasztok! Most készítsük el együtt ezt a nagyon finom kovászos uborkát, amit mi nagyon-nagyon szeretünk, egy természetes probiotikum, és a fermentálással készül, ugye, nagyon finom, tehát én az uborkákat jól megmosom, én nagyon meleg vízbe szoktam mosni, és tiszta szivacsal, a dörzsi részével szoktam az uborkákat jól átdörzsölni, mert én ebben hiszek, hogy meleg víz és az uborkákat egyesével jól átdörzsölöm, és így akkor úgy kerül bele az üvegbe, hogy biztos tiszta, és nincs rajta semmi, tehát nem marad rajta semmi, és mikor a végeit levágtad, akkor bevágjuk az uborkákat, így sokkal jobban át fogja járni majd ez a finom lé, és tényleg én mindig ugye meleg vízzel, jó forró vízzel szoktam megmosni őket, és egy ilyen nagyobb üvegbe, az üveg aljára már betettem egy kaprot, virággal, szárral, mindennel együtt ott szépen összehajtogattam, azt tettem az üveg aljára. Én nagyon szeretem a kovászos uborkát, kaporral, fokhagymával és kovászos kenyérrel készíteni, de hallottam már, hogy valaki ugye nem szereti a fokhagymát benne, azt nyugodtan elhagyhatod, tesznek bele szőlőlevelet is, vagy már hallottam borsot is, tehát igazából lehet, hogy tudod ízesíteni, ahogy szeretnéd. Én ezt a hagyományos verziót szeretem, az uborkákat szépen így felállítod az üvegbe, és próbálod úgy elrendezni, hogy minél több férjen bele, és szorosan legyenek. Szépen töltsék ki az üveget. Itt is lehet látni, hogy meleg vízzel mostam őket, mert bepárásodik az üvegem. És amikor szépen elrendeztétek, akkor meleg vízzel fogjuk felönteni. Nekem nagyon sokáig nem sikerült a kovászos uborkám, most már rájöttem arra, hogy nem a napfény kell neki, hanem egy egyenletes hőmérséklet. Ha melegbe csinálod, azért arra figyelj, hogy 25-26 foknál ne legyen melegebb, mert akkor nagyon gyorsan kész lesz. Nekem volt olyan időszak is, amikor 22-23 fok volt a lakásban, és akkor 2-2,5 nap alatt készült el. Most ez az uborka, ez sokkal rövidebb idő alatt készült el, de ezt mindig figyeled, hogy mikor kezd a vize zavaros lenni, és amikor már úgy gondolod, hogy kész, és láttad is majd a forrást, akkor ki tudod venni a kenyeret, meg tudod kóstolni, és ha jónak találod az ízét, akkor az uborkákat kivesszük ebből a léből. Én a kenyeret leszoktam róla mosni, és beleteszem egy tálba, a levét, amiben volt az uborka, azt leszűröm, és azzal öntöm fel. Itt teszem fel a vizet, beleteszek 3 evőkanál sót, ez erdélyi só, azért is egy kicsit nekem ez ilyen szürke, ez nem tisztított só, nagyon sok az ásványi anyagtartalma, és nagyon-nagyon jótékony ez a só is. Ezt elkeverem, és hagyom, hogy a víz fölforjon, és egy kicsit így sterilizáljuk a vizet, és majd egy picit ezt hagyhatjuk azért hűlni is, és amikor egy picit már nem az a lobogós víz, akkor szépen ráöntjük az uborkánkra. Ha nincsen kovászos kenyered, ugye sima kenyérrel is tudod zárni, de azért a legjobb a vadkovászos kenyér, de találsz erről fent videót, hogy hogyan kell megsütni, és hidd el, megéri megtanulni, mert nagyon-nagyon jó, amikor a saját magadnak tudod sütni a kenyeret. Én még a tetejére is szoktam kaprot tenni, mi nagyon szeretjük kaprosan, fokhagymával, és akkor itt fogjuk most majd ráönteni a vizet az uborkánkra. Tehát akkor fontos az egyenletes hőmérséklet, 22, 24, 25, 26 foknál már ne legyen több, akkor inkább ne készítsél, hogyha melegebb van, mert akkor lehet, hogy már puha lesz az uborkád. Ha erre figyelsz, hogy egyenletes hőmérsékleten legyen az uborka, akkor finom, roppanós lesz, és jól fog sikerülni. És hűtőbe sokáig eláll,
és tudjátok enni. Tényleg mi nagyon-nagyon szeretjük. Füstölt szalonna mellé vadkovászos kenyérrel egy kovászos uborka isteni finom tud lenni. Imádják nekem a gyerekek, de ebéd mellé is tökéletes savanyúságként, és ami nem utolsó, hogy nagyon jó a gyomornak egy természetes probiotikum forrás. Amikor ezt felöntöttétek, akkor én a kenyérnek a végével szoktam így lezárni az uborkát. Fontos, hogy annyi lével tegyétek mindig, hogy az uborkákat ellepje közben is, hogyha majd forni fog az uborka. Figyeljétek, hogy az uborkán mindig legyen elég lév. Ha azt látod egy kicsikét, hogy kint van az uborkátok, akkor pici meleg vizet tegyél hozzá, öntsd rá nyugodtan a tetejére, a kenyeret nem kell kivenni, szépen ráöntöd a tetejére, és mindig legyen rajta elég víz. Az aljára teszünk egy tányért, a tetejére is szoktam én rátenni egy tányért, és egy picit lehet mélyebb a tányérotok, hogyha forr majd, és jön ki ugye a víz, akkor oda a tányérra folyjon majd, és tényleg ilyenkor figyelitek, ott hagyjátok, nem kell vele semmit csinálni, másnap ránézel, hogy milyen, de csak szemmel, és az a lényeg, hogy elkezd majd szépen zavarosodni a víz, és amikor már úgy gondolod, de ez általában azért 2 napot ott szokott lenni, úgy gondolod, hogy kész, akkor a kenyeret leveszed, megkóstolod, az uborkákat kiveszed, én leszoktam egy picit mosni, hogy ne maradjon be rajta a kenyér, beleteszem egy tába, és a levet leszűröm, és azzal öntöm utána fel. Itt látjátok nekem, hogy így nézett ki, a kenyeret levettem, leszűrtem az uborkákat, beletettem egy tába, és felöntöttem ugye a leszűrt lével, és az uborkákat is picit megmostam, hogy nem maradjon rajta kenyér. Így tovább eláll. Jó étvágyat hozzá, kövess be, és oszd meg a receptet mással is. Köszönöm, hogy itt voltál.